Jai Shri Lakshmi Nirismha Bhagavan ki jai. Shri Radha Shama Sundar ki jai. Shri Govardhana ki jai. First, első, dear devotees, coming here, this side. Not sitting in the behind Govardhana. Első bakták, gyertek ide, erre az oldalra. We waiting for you, coming. Yeah. Azok, akik avatást kapnak, az maradjanak, mindjárt. Who is get initiation, stay there. Others, aki nem kap avatás, who don't get initiation, please coming here, front for the Govardhan. Okay, thank you. Coming. And please sit down. Légy szíves, üljétek le, nyugodtan. No running, nem futunk sehova. And then devotees who is get initiation, please sit down. Azok, akik kapnak avatást, üljétek le ide, ezekre a helyekre, this area, yes. Yeah. Mataji is their side, Prabhu's here. Matajik arra, Prabhu gyertek erre, nyugodtan. Jó, üljünk le. Jó. Please come in closer. Gyertek közelebb egy kicsit. Gyertek nyugodtan. Hogy kell, nem kell félni? Don't worry. Be happy coming. Yeah. Okay. And okay. First the first Radha Prabhu speaking. Először Radha Prabhu fog beszélni. Now his will shiksha. Lesz most shiksha fogadalom. After Radha Govinda Prabhu Vanachari give the class about initiation. Utána Radha Govinda Vanachari Prabhu fog adni leckét. És then Tarakanath Prabhu told about offenses, yeah. És utána Tarakanath Prabhu fog beszélni 10 sértésről. Oké, köszönjük szépen. Srila Prabhupada ki jai! So now we're gonna have the Shiksha vows, and this part of the program won't be translated into English. We are doing it in Hungarian, but I'm pretty sure that you will understand. So most lesznek a Shiksha fogadalom tételek. Úgyhogy szeretném kérni azokat a baktákat, akik először is, hogy Sradaván fogadalmat tesznek, hogy jöjjenek ki előre. Dombuja Diana, Elekes Alméria, Fehér Anita, Hekkel Szilvia, Köröshegyi Martina és Tuska Katalin. Kérlek, gyertek ide előre. És akkor arra szeretnélek kérdezni. Jó, hangosan. Govardhana legalább, hogy jó hallja.
Sadovánok ki! Ezeket visszakérem. Alméria. Aztán Anita. Anita. Duplázik. Szilvi. Martina. És Kati. Akkor kérem azokat a baktákat, akik Góranga Szévaka fogadalmat tesznek, hogy jöjjenek ide. Barabás Attila, Bükki Katalin, Heckman Andrea, Kovács Szandra, Költő Réka, Molnár Andrea, Sárvári Zoltán és Szabóné Kis Éva. Góranga Szévakák ki! Szeretném kérni azokat a baktákat, akik Góranga Szádaka fogadalmat tesznek, hogy jöjjenek ki. Herman Patricia, Karasz Kinga és Vörösné Bernárius Nikolett Anikó. Létszámhiányban vagyunk. Patricia, akkor Kinga, akkor ketten vagyunk. Jó, akkor kérlek benneteket, hogy jó hangosan, govardalálig legalább elérjen a hangotok, akkor tegyétek meg a fogadalmatokat. Mehet. Shyamasunder,
Vijay Gauranga. Gauranga Sadhaka ki! Szeretném megkérni azokat a baktákat, akik Srila Prabhupád első fogadalmat tesznek, hogy gyertek ide. Arkadij Borisovics Salnyikov, Balogh Zita, Posta István, Szabó Ivett, Szalnyikova Majevszkaja Szvetlana, Tóth Emese, Takács Lara és Kundali. Akkor arra kérlek benneteket, hogy jó hangosan, legalább Govardalálig el kell jutni a hangnak, akkor tegyétek meg a fogadalmatokat. Várunk. Srila Prabhupád ásraják ki! Arkadij, Zita, István, Ivett,
Svetlana, Emese, Lara, köszönjük szépen, és akkor kérem, hogy azok a bakták, akik Siguru Csaranásra fogadalmat tesznek, hogy gyertek ide. Csala Tünde, Cserháti Mária, Dániel Árpád Dávid, Emil Bernard, Kisné Király Krisztina, Lajos Szalai Ferenc, Tóth Ádám és Tóth András. Gyertek el. Most ezt már tudom tartani. Köszi. Jó, akkor szóval ők azok a bakták, akik már elfogadták egy jelenlévő lelki tanítómesternek a menedékét, szóval remélhetőleg egy következő fesztiválon ők lesznek ott. Szóval ez már egy igazán komoly elkötelezettséget mutat. Szóval kérlek benneteket, hogy akkor tegyétek meg a fogadalmatokat, jó bátran, hangosan, ott van Góvardalál, hogy hallja ő is. Bátrabban. Shri Guru Charanashraya ki! Tünde. Dániel Árpád Dávid. Melyik a keresztneve? Nincs? Emil? Kriszti? Ferenc? Ádám? És András. Köszönöm szépen, és mivel a lelkéletben csak úgy tudunk fejlődni, hogyha vaisnavák megáldanak bennünket, akkor szeretném kérni, hogy mindenki emelje áldásra a kezét, és áldjátok meg ezeket a baktákat, hogy nagyon gyorsan és biztosan tudjanak fejlődni a lelki életben. Jai Shri Shri Radhe! Sham!
Hare Krishna, dear devotees. Before we listen lecture, mielőtt kezdjünk hallgatni leckét, we can take Achman, and after lecture. Akkor most veszünk Achmant, Gurutam Prabhu, he can show, ő megmutatja, és utána hallgatjunk leckét. Hold this and hold this. Okay. Hare Krishna. Achmant fogunk venni. We will take Achmant together. Okay, so first I will just show you everything. You don't have to do nothing right now. Először csak megmutatom. Még nem kell semmit se csinálnotok, és amikor értjük, hogy mi a folyamat, akkor megcsináljuk együtt közösen. Okay. Szóval van egy Achman kanál és egy Achman pohár előttetek. There's an Achman cup and an Achman spoon in front of you. And first you clean your right hand and drop the water off, and then clean the other hand and switch spoons. So először megtisztítjátok a jobb kezeteket, utána a bal kezet, és megfogjátok a kanalat a bal kézben. So holding the spoon in the left hand, you take water and put it in the palm. 3 drops is enough. 3 csepp elég. Az a lényeg, hogy víz kerüljön a jobb kézbe. És amikor belenéztek, akkor bele kell mondani a mantrát. Om Keshavaya Namaha. So you chant the mantra looking into the water and saying Om Keshavaya Namaha. And then you sip. Fel kell hörpintani a vizet. De mivel a szánkkal érintettünk a kezünket, ezért meg kell tisztítani. So we touched our hand with the lips, so it needs cleaning. So we clean. Another 3 drops. Utána másik 3 csepp. Akkor belemondjuk Om Narayanaya Namaha. So the second mantra we say is Om Narayanaya Namaha. Utána megint megtisztítjuk a kezünket. Harmadszorra pedig azt mondjuk, hogy Om Madhavaya Namaha. So third time we chant Om Madhavaya Namaha. And then we sip. And then we clean. És ekkor fogunk mondani egy mantrát közösen. So after doing it 3 times, we chant a mantra together. And when we chanted the mantra together, we repeat the whole process 3 times. És mikor elmondtuk a mantrát, ez egy egység, és ezt fogjuk 3-szor ismételni. Jó? Oké. Jó lesz, lassan fogjuk csinálni, jó? So we're gonna start. Please take the spoon into the right hand. Fogjátok a jobb kézzel az Achman kanalat, és tisztítsátok meg a jobb kezeteket. Oké? Ugyanezzel a kézzel megtisztítjátok a bal kezet. So with same hand, you clean the left hand. You switch spoons. Megfogjátok a bal kézben a kanalat. És megint merítitek. Tenyeretekbe, jobb tenyeretekbe raktok 3 csepp vizet. So you put 3 drops of water into the right hand and chant Om Keshavaya Namaha. Megtisztítjátok a kezeteket. Clean your hands. Újra 3 csepp víz. Another 3 drops. Om Narayanaya Namaha. Tisztít, clean your hands. Other 3 drops, még 3 csepp. Om Madhavaya Namaha. Tisztítsátok meg a kezeteket, clean your hands. És akkor mondjátok utána a mantrát, please repeat after me. Om Apavitra Pavitro va Sarvavastam Gatopi va Yasmarit Pundarikaksham Sabahya Avyantara Shruchihi Shri Vishnu Shri Vishnu Shri Vishnu. Professional, nagyon jó volt, még 2-szer megismételjük, jó? Szóval 3 csepp víz jobb kézbe. 3 drops into the right palm. Om Keshavaya Namaha. Tisztít, clean. 3 csepp, 3 drops. Om Narayanaya Namaha. Tisztít, clean.
3 drops, 3 csepp víz. Om Madhavaya Namaha. Tisztít, clean. Om. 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 Apavitra. Pavitrova. Sarvavastam. Gatopiva. Yasmarit. Pundarikaksham. Sabahya. Avyantara. Shuchihi. Shri Vishnu. Shri Vishnu. Shri Vishnu. Még egyszer megcsináljuk. Last time. 3 drops. Right hand. 3 csepp a jobb kézbe. Om Keshavaya Namaha. Tisztít. Clean. 3 csepp víz. 3 drops. Om Narayanaya Namaha. Tisztít. Clean. 3 drops. 3 csepp. Om Madhavaya Namaha. Tisztít. Clean. Om Apavitra. Pavitrova. Sarvavastam. Gatopiva. Yasmarit. Pundarikaksham. Sabahya. Avyantara. Shuchihi. Shri Vishnu. Shri Vishnu. Shri Vishnu. Nagyon szépen köszönöm. Legyen valaki tisztátalan vagy tiszta, vagy menjen keresztül bármilyen állapoton, ha emlékezik a lótuszszemű Istenség legfelsőbb személyiségére, kívülbelül megtisztul. Ennek a mantrának ez a jelentése. If anyone is apavitra, impure, or pavitra, pure, or even in all other conditions, he who remembers Pundarikaksha, which is another name for Krishna, meaning one who has lotus-like eyes, he becomes pure outwardly as well as inwardly. So that's the meaning of this mantra we just chanted. Hare Krishna. Thank you very much. Köszönjük szépen. Most megkérjünk Radha Govinda Vanachari Prabhut. We would ask Radha Govinda Vanachari Prabhut give class. Radha Govinda Vanachari Prabhu ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Oma Gyanati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshuram Militamina Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitamina Putale Swayam Rupakadamiham Dadati Swapadantikam Vanchakalpatarubhishcha Kripa Sindhubhyaivacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Tvam pita, tvam chami mata, tvam bandhush, tvam chadivata, samsara pratibadartham tasmai Shri Gurave Namaha. In his famous Bhakti Rasamrita Sindhu, Srila Rupa Goswami enumerates 64 limbs of Bhakti. A híres Bhakti Rasamrita Szindhujában Srila Rupa Goswami a Bhakti 64 elemét említi. So technically speaking, we are not practicing only 9 processes of Bhakti. There are 64. Technikai szempontból a Bhaktinak nem csak 9 folyamatát követjük, hanem 64 ilyen folyamat van. Those well-known 9 processes of Bhakti, Shravanam, Kirtanam, Vishnok, Smaranam, Padasevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam, Sakyam, Atmanivedanam, they are the essential 9 practices amongst those 64. Ezt a 9 folyamatot ismerjük, mint a 64 közül a legfőbbek. But to practice those 9 processes of Bhakti, first we need to practice the first 4 amongst those 64. De ahhoz, hogy ezt a 9-et tudjuk gyakorolni, ahhoz először gyakorolnunk kell a 64-ből az első 4-et.
And Srila Prabhupada often spoke that the process of devotional service starts with Guru Padashraya. Adau Guru Padashraya Tasmat, Krishnadik Shadi Shikshanam, Vishvam Bena Guru Seva, Sadhu Vartmanu Vartanam. This is the verse that Srila Prabhupada quoted often in this regard. Srila Prabhupada ezzel kapcsolatban gyakran idézte ezt a verset, rámutatva arra, hogy az odaadó szolgálat első eleme az a Guru Padashraya, és aztán jön ez a többi. So these four are like four doors which allow us to enter into the kingdom of devotional service. Ez a 4 olyan, mint 4 kapu, amin keresztül beléphetünk az odaadó szolgálat birodalmába. We cannot practice 9 processes of bhakti or other 64 processes of bhakti without those first 4. Nem tudjuk gyakorolni az odaadó szolgálat 9 folyamatát, vagy a 64 folyamat közül a többit, anélkül, hogy gyakorolnánk az első 4-et. And the first amongst those 4 is Guru Padashraya, which means accepting full shelter at the feet of a spiritual master. És a 4-ből az első az a Guru Padashraya, vagyis elfogadni egy lelki tanítómester lótuszlábának a menedékét. And this acceptance should not be formal. This is a real serious lifetime commitment. És ez az elfogadás nem egy formális dolog, hanem egy nagyon komoly, életre szóló elkötelezettség. It's a commitment that will have to be reconfirmed and reconfirmed practically daily till the end of our life. Ezt az elkötelezettséget gyakorlatilag minden nap újra meg kell erősítenünk az életünk végéig. And when we'll have this mode that I'm ready to reconfirm my acceptance of shelter of the spiritual master, then this will fit into a description that Bhaktisiddhanta Saraswati gave. És hogyha ott van ez a hajlandóság bennünk, hogy így mindig újra és újra megerősítsük ezt az elkötelezettséget, akkor ehhez kapcsolódik Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurnak egy kijelentése. He used to say, don't come to me, don't accept the shelter of a spiritual master having a return ticket. Ne úgy fogadd el a lelki tanítómester menedékét, mint hogyha lenne egy visszaútra szóló jegyed is. Actually, sometimes, as biographers described that sometimes right after the initiation, Bhaktisiddhanta Saraswati was asking devotees, hey, where are you going? Az életrajzíróktól halljuk, hogy avatások után Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur időnként megkérdezte az frissen avatott tanítványokat, hogy hé, most hova mész? And devotees were saying, Guru Maharaj, we are going home. We are grihastas, we have duties, we go to work. Bakták mondták, hogy hát Guru Maharaj, megyünk haza, grihaszták vagyunk, megvan az otthonunk, kell mennünk munkába. But you just surrendered to me. De most fordultál meg nekem. So of course he understood that they have to go home, but still he was making this very, very important point. Természetesen értette, hogy haza kell menniük, de még mindig hangsúlyozta ezt a fontos dolgot. That from now on you belong to the spiritual master, you belong to Shri Guru Parampara, you belong to Krishna. Your life doesn't belong to you anymore. Hogy mostantól a guruhoz, a Guru Paramparához és Krishnához tartozol, most már nem a saját magadé vagy. So in that sense, our devotees who are sitting here now, they have a few seconds to think twice. Úgyhogy azoknak a baktáknak, akik itt ülnek, most van néhány másodperce, hogy ezt újra gondolják. Do you accept that or not? Elfogadjátok-e ezt, vagy Because sem? technically the word dasa or Devidasi, we often translate it in an outreach manner. Sokszor ezt a dásza vagy dévidászi szót ilyen prédikáló módon, tehát ilyen kifelé másoknak, hogy feleljünk meg módon We use fogalmazzuk this meg. word servant. És ezt a szót használjuk rá, hogy szolga. Even that word is not quite popular today, nowadays. Manapság ez a szó sem túl népszerű, And often in the society that we are educated with these ideas about total freedom and so on, it doesn't quite relate to our samskaras, to our education, to our modern life. és manapság egy olyan társadalomban élünk, ahol ez a szabadság annyira alapvető igény, és nem szeretjük, amikor ebben a másik gondolkodásmódban kellene lennünk, vagy hangulatban. But in the famous Brahmachari Gurukule verse from Srimad Bhagavatam, Prabhupada is translating the word dasa as a slave. A híres Brahmachari Gurukulé verset a Srimad Bhagavatamban Prabhupád úgy fordítja itt a dásza szót, hogy rabszolga. And as a preacher, as a lecturer, I know that if you use this translation of the word dasa, you become really unpopular.
És van ez a tapasztalatom prédikálóként, előadóként, hogyha ezt a szót, hogy dásza ebben az értelemben használom, akkor nagyon népszerűtlen leszek. So we should not approach a spiritual master formally. This is the whole idea. Nobody wants to make you slaves. Don't worry. Persze a lényeg az, hogy ne csak egy formális módon közelítsünk a lelki tanítómester felé. Nyilván senki nem akar rabszolgává tenni titeket, ne aggódjatok. But Guru Padashaya means I have seen it all. De a gurupádásra azt jelenti, hogy már mindent láttam. I already have the full experience of the material world. Nothing new. Már teljes mértékben megtapasztaltam az anyagi világot, és nincs semmi új. Nothing else to aspire for in this whole of the material world. Nincs az egész anyagi világban semmi, amire vágyhatnék. I have no any charm for the material plane. Egyáltalán nem vonzódom az anyagi síkhoz. And now I fully surrender at your lotus feet. Most teljesen meghódolok a lótuszlábadnál. I want your grace. So this is the mood and the Akarom a meaning te of kegyedet. Guru Padashaya. És ez a hangulata és a jelentése a gurupádásrajának. Then the second item is Krishna Dikshadi Shikshanam. A második dolog a Krishna Dikshadi Shiksanam, Becoming initiated by the spiritual master. hogy avatást fogadunk el a lelki tanítómestertől. And here Krishna Diksha Adi, the word Adi is very important. És itt nagyon fontos ez az ádi szó. Adi means first. Ádi azt jelenti, hogy első. So the first thing you are doing after surrendering to the spiritual master, you receive initiation because with this you are confirming your commitment. Ez arról szól, hogy mi az első dolog, amit csinálsz az avatás után, mert ugye az avatással megerősíted az elkötelezettségedet. You can tell your wife hundreds of times that I love you and I take care about you. 100-szor elmondhatod a feleségednek, hogy szeretlek és gondoskodok rólad. But till there is no official marriage, there is no commitment. De amíg nincs ott egy hivatalos házasság, addig nincs elkötelezettség. So therefore we confirm our acceptance of shelter with the Diksha ceremony. Ezért a menedék elfogadását a Diksha szertartással erősítjük Diksha meg. is not reduced only to the ceremony, it's a process of receiving knowledge. A Diksha persze nem csak egy szertartás, hanem a tudás befogadása. And we'll talk about it in a second, but for now. És fogunk erről is beszélni, de most. Hari Bhakti Vilasa is making a very interesting statement. A Hari Bhakti Vilasa egy nagyon érdekes kijelentést tesz. That unless a person is initiated by a spiritual master, all of his or her endeavors to advance spiritually practically are useless. Hogyha valaki nem kap avatást egy lelki tanítómestertől, lelki avatást, akkor a tevékenységei gyakorlatilag haszontalanok. Hare Krishna. And that verse is saying that a person who is not properly initiated by a spiritual master, Ez a vers azt mondja, hogy ha valakit nem avat fel megfelelően egy lelki tanítómester, he's even can descend again into the animal species of life. akkor akár újra az állati létformában születhet meg. Again, this verse is not making you very, very popular as a preacher. Ez a vers megint nem teszi az embert nagyon népszerűvé prédikátorként. But I'm using these strong verses just to create the awareness that the ceremony that is taking place now is really very, very important. De azért használom ezeket a verseket, hogy hangsúlyozzam a számotokra, hogy ez a szertartás, ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Diksha is like the official admission at the university. A Diksha olyan, mint a hivatalos belépés az egyetemre, amikor felvesznek egy egyetemre. As Srila Shivaram Swami Maharaj often is giving this example that you don't go to university just to hang around. Srila Shivaram Swami Maharaj gyakran mondja ezt a példát, hogy az egyetemre nem azért megy az ember, hogy csak ott And to have some good time. ellógja az időt és jól szórakozzon. You go to university to study. Azért mész egy egyetemre, hogy tanulj. You go to receive some education. Azért, hogy oktatásban részesülj. And in that sense, our Shri Guru Parampara is our university. És ebben az értelemben számunkra az egyetem az a paramparás. Therefore, after Guru Padashaya Tasmad Krishna Dikshadi, there is
shikshanam, that after admission to the university, you start the process of shiksha, the process of education. És ezért a diksá, az avatás után, miután felvettek az egyetemre, kezdődik a siksanam, vagyis maga a tanulás, az oktatás. Under the guidance of the spiritual master, you learn the process of devotional service. A lelki tanítómestertől tanulod az odaadó szolgálat folyamatát. And there's a beautiful quote from Srila Prabhupada who said, Van egy gyönyörű idézet Srila Prabhupádtól. Krishna Dikshadi Shikshanam, we have to learn. Azt mondja, hogy Krishna Sikshadi Dikshanam, meg kell tanulnunk. If you don't learn, you don't make any progress. Ha nem tanulsz, nem fogsz fejlődni. So in other words, Diksha will remain just a formality. Más szóval a diksá az csak egy formalitás marad. And learning or education means receiving systematical knowledge. A tanulás, a képzés azt jelenti, hogy szisztematikus tudásban részesülsz. Devotees, they have this tendency. Sometimes I reading the first canto, then next day I feel some inspiration to read from Chaitanya Charitamrita, then after a few days I don't have any inspiration to read anything, so I'm kind of like spontaneous. Van, amikor a bakták olvassák a Bhagavatam első énekét, aztán másnap ahhoz van kedvük, hogy a Chaitanya Charitamritát olvassák, aztán a következő nap nincs kedvük semmihez, és akkor ilyen spontán módon állnak hozzá. No, our study should be really not episodical, it should be systematical. Nem, nekünk a tanulásunknak szisztematikusnak kell lennie. And learning also means learning the devotional culture. A tanulás azt is jelenti, hogy megtanuljuk az odaadás kultúráját. And there devotees as an off topic, I would like to say just a few words also. És csak egy mellékes témát szeretnék. It's sad to említeni. see devotees who are taking off their kantimalas after a few years in devotional service. Szomorú dolog látni, amikor valaki néhány év odaadó szolgálat után leveszi a kantamáláját. It's even sad to see devotees who are taking off their brahminical threads. Még szomorúbb látni, hogyha valaki leveszi a brahmana zsinórját. What to speak about wearing dhotis and saris. Hát még ha abba hagyja azt, hogy dótit és szárit We should viseljen. understand that before we will develop our siddha deha, our spiritual body, first we have to develop our sadhaka body. Meg kell értenünk, hogy a szitha déhánk, a tökéletes formánk megnyilvánulása előtt ki kell fejlesztenünk a szádaka déhánkat. So by Vaishnava sadhachara we learn how to behave in our sadhaka body and how to develop it. A Vaishnava szadácsár megtanítja számunkra azt, hogy hogyan kell viselkednünk, hogyan tudjuk ezt kifejleszteni. In order then later to achieve our siddha body. Hogy aztán később elérhessük a szitha formánkat. And then after receiving shiksha, Rupa Goswami is saying that you don't stop there. Vishvambena Guru Seva. You have to do a special type of Guru Seva. És a siksá még nem a vége a történetnek, utána még jön ugye ez a Vishvambena Guru Seva, szolgálatot kell végezni. Srila Prabhupada is translating is that you should obey the orders from the spiritual master Srila Prabhupád ezt úgy fordítja, hogy engedelmeskedni kell a lelki tanítómesternek with faith and devotion. az odaadó szolgálatban. And the word Vishvambena is very interesting. És ez a Vishvambena szó, ez nagyon érdekes. Vi means without, Vi azt jelenti, hogy nélkül, and Shramba means greatness. Sramba azt jelenti, hogy nagyság. So it reflects a mood of service to the spiritual master in which we are not serving him because we are fearing him. Ami azt fejezi ki, hogy a lelki tanítómestert nem azért szolgáljuk, mert félünk tőle. It's not even because we are serving him because it's a sense, we have a sense of duty, Nem is kötelességből szolgáljuk őt, but we serve him because we have a sense of deep trust, deep respect and affection to the spiritual master. hanem azért szolgáljuk, mert egy nagyon mély bizalom és szeretet van a lelki tanítómester felé. Last year, I gave a seminar on this Vishvambena Guru Seva at the Turkish festival. Tavaly a török fesztiválon tartottam egy szemináriumot erről a And témáról. when Guru Maharaj asked me what you spoke about És during amikor the seminar, Guru Maharaj kérdezte tőlem, hogy miről beszéltél a szemináriumodon, and I said, Guru Maharaj, I spoke about Vishvambena Guru Seva. mondtam neki, hogy a Vishvambena Guru Széváról beszéltem. And he said, yes, tell them also about Sudrita Sauhridam. És mondta, hogy beszél nekik a Sukhrita Sauridamról is. And I heard about this Sudrita Sauhridam, but now I received the order that I should study it. És már hallottam erről, de most kaptam ezt az utasítást, hogy ezt tanulmányozzam. And this concept of friendship with the spiritual master appears in a few places in Srimad Bhagavatam, but especially in the 7.12.1. Ez a koncepció, ez több helyen megjelenik a Srimad Bhagavatamban, de főleg a
7.12.1-es versben. Brahmachari Gurukule Vasadandor Guror Hitam Acharanda Savan Nicho Gurau Sudrida Sauhrida. A disciple must learn to fully control his senses. Egy tanítványnak meg kell tanulnia teljes mértékben kontrollálni az érzékeit, He should be submissive, legyen alázatos vagy engedelmes, and he should have an attitude of firm friendship for the spiritual master. és a lelki tanítómesterhez a szilárd barátság érzése fűzze. So, to have this sense of friendship to the spiritual master is an interesting thing. Nagyon érdekes ez a barátság hangulat a lelki tanítómester. Because usually we are trained that we are the servants of the spiritual Mert master. általában azt tanuljuk, hogy mi a lelki tanítómester szolgái vagyunk. Yes, that's true. But you can be a servant in different moods. Igen, ez igaz, de többféle hangulatban lehet szolga. You can be a kind of like neutral servant, Lehet egy semleges szolga, a indifferent servant, egy közömbös szolga, even a kind of like inimical servant. akár ellenséges szolga The is. servants who are not paid enough and they're kind of like offended, they are serving in a kind of destructive way. They can serve their masters in a destructive ways. Szolgák, akik például nem kapnak elegendő fizetést, akkor dühösek arra, akit szolgálnak, és még akár ilyen romboló, pusztító módon is szolgálnak. Therefore, the Shastra is telling, no, you should serve, but serve as a friend. Who is a friend? He is a well-wisher of his master. Ezért a sásztra azt mondja nekünk, hogy úgy szolgáljunk, mint egy barát, és hogy szolgál egy barát, aki a mesterének a jó akarója. And also in some of his classes, Srila Shivaram Maharaj is explaining this Saurida friendship means that you have a personal relationship with the spiritual master. Néha Srila Shivaram Swami Maharaj, amikor ezt a szókapcsolatot elemzi, vagy beszél róla, akkor azt mondja, hogy van ez a... You have a personal hogy relationship. személyes kapcsolatod van a lelki tanítómestereddel. It's easy to have a relationship with the picture of the spiritual master. Könnyű kapcsolatot tartani a lelki tanítómester képével. And devotees often choose that type of relationships. És a bakták sokszor ezt a fajta kapcsolatot választják. I have a big picture of my Gurudev in my room, so I'm his servant. Van a szobámban egy nagy képem a lelki tanítómesteremről, és én az ő szolgája vagyok. But it's not easy to interact with a person De nem olyan könnyű egy személlyel who kapcsolatban has lenni, different moods. akinek különböző hangulatai vannak. Sometimes he's very jolly, Néha nagyon vidám, sometimes he's quiet, néha csendes, sometimes he is really chastising you. néha pedig nagyon megszíd. And again he's És chastising aztán you. megint nagyon megszíd. And you feel that you lose complete self-esteem in that during those times. És úgy érzed, hogy teljesen elveszted az önbecsülésedet ilyenkor. But he's making a point. He wants to take off some anarthas from your heart. De ő anartákat akar eltávolítani a szívedből. And therefore this concept is teaching us that you cannot have just a shanta rasa with your spiritual master. Ezért nem tud az ember csak egy ilyen sánta rasszában visszanyúlni a lelki I think tanítómesteréhez. each of us, we must have heard the automatic message from the telephone operators. Biztos mindannyian hallottuk már a telefonoperátoroknak az automata hangbejátszását, The subscriber is temporarily unavailable. hogy hogy szokták mondani, hogy akit hívtál, az ideiglenesen nem elérhető. Sometimes disciples are going into that mood. Néha a tanítványok is ebben a hangulatban vannak. Unavailable. Nem vagyok elérhető. So it means that, yes, I'm initiated, but Gurudev, I'm unavailable now. Ami azt jelenti, hogy avatott vagyok, de most nem vagyok elérhető. So we don't have the right to remain in this disconnected mood with the spiritual master and in this kind of like neutral shanta rasa. Nincs jogunk ahhoz, hogy ilyen semleges sánta rasszában viszonyuljunk a lelki Our tanítómesterhez. dasavat or our service mood should be active and in a friendly disposition towards the spiritual master. A szolgáló hangulatunknak aktívnak kell lenni, és baráti hangulatban kell viszonyulnunk a lelki tanítómesterhez. And now, again, how can we serve a spiritual master as a friend? Hogy tudunk egy lelki tanítómestert barátként szolgálni? Because this Vishwambena Guru Seva or Sudrida Seva doesn't mean that we have to be familiar with the spiritual master. Ez a barátságos szolgálat nem jelenti azt, hogy túlságosan
ilyen bizalmaskodóak vagyunk a lelki tanítómesterrel. Prabhupada used to say that familiarity brings contempt. Prabhupada szokta mondani, hogy ez a bizalmaskodás, ez büszkévé teszi az ember. And Srila Shivram Maharaj also often is saying, sometimes he was saying this quote in his classes. Néha ezt idézte Srila Shivaram Swami Maharaj is a leckéiben, Don't come too close to the fire, hogy ne menj túl közel a tűzhöz, to the king, a királyhoz and to the spiritual és a master. lelki tanítómesterhez. If you come too close to the fire, you get burned. Hogyha túl közel vagy a tűzhöz, akkor megégsz. If you are too far away from him, you don't receive any benefits. Ha túl messze vagy tőle, akkor nem tudsz nyerni ebből a kapcsolatból. If you come too close to the king, he can decapitate you. Hogyha túl közel mész egy királyhoz, akkor lefejezhet. Too far away from him, also you don't receive anything. Hogyha túl messzi vagy tőle, akkor nem kapsz tőle In the semmit. same way, you come too close to the spiritual master, you can very easily perceive him on the material platform. Ugyanígy, ha túl közel vagy a lelki tanítómesterhez, akkor lehet, hogy az anyagi szinten látod. But if you are too far away from the spiritual master, you are not fulfilling your dharma as a disciple. De ha túl messze vagy, akkor is nem teljesíted be a tanítványi dharmádat. And there is a quote, very nice quote from Kripa Moya Prabhu's book about Guru and Disciple. Van egy nagyon szép idézet Kripa Moya Prabhu Guru tanítvány könyvében. He's writing that Srila Prabhupada once told the follower that the disciple Azt mondta egyszer Srila Prabhupada egy követőjének, hogy a tanítvány should have a relationship of good friends with the Guru. jó baráti kapcsolatban legyen a guruval. But the job of the Guru De a gurunak az a dolga, would be to occasionally remind his disciple hogy időről időre emlékeztesse a tanítványát, who is the disciple and who is the Guru. hogy ki a tanítvány és ki a guru. Then the next item is Sadhu Vartmanu Vartanam, A következő elem az a Sadhu Vartmanu Vartanam. following in the footstep of great acharyas Követni a nagy ácsárják lábnyomait and teachers, és tanítókat. present teachers and previous teachers, Jelenlegi tanítókat és a múlt tanítóit. under the guidance of the spiritual A master. lelki tanítómester vezetése alatt. So, in other words, Rupa Goswami is saying that don't transform your Guru Seva into a personality cult. Más szóval azt mondja Rupa Goswami, hogy a guru szévából ne legyen egy személyi kultusz. And the spiritual master should be careful also not to allow his disciples to worship him in that personality cult mood. És a lelki tanítómesternek is figyelnie kell rá, hogy ne hagyja, hogy a tanítványai személyi kultuszként imádják Therefore, őt. he's teaching his disciples to be respectful to all of his God brothers, to all senior Vaishnavas, senior devotees, GBC in our case, in our movement, and so on. Ezért arra tanítja a tanítványait, hogy tiszteljék hasonlóan az ő Isten testvéreit, a GBC-t, a mi mozgalmunkban, a többi baktát. Why? Because when we are respectful to the Vaishnavas, we win their hearts. Miért? Mert hogyha Vaisnavák felé tiszteleteliek vagyunk, akkor megnyerjük a szívüket. And as a result, they want to protect us and they want to share their shiksha with us. És ennek az eredménye az, hogy védelmezni akarnak bennünket, és meg akarják osztani a siksájukat velünk. There is an Indian saying which is saying that you cannot educate a child with just two parents, mother and father. Van egy indiai mondás, hogy egy gyereket nem tudja oktatni csak két szülő, egy apa és egy anya. To nicely educate a child, you need the whole village. Egy gyerek oktatásához egy egész falura van szükség. When the kid is exposed to different senior people around him, he's learning a lot from different people. Amikor a gyerek megtapasztalja, hogy sok idősebb személy van körülötte, akkor mindenkitől tud tanulni. But again, it should be in some chaste frames. De ennek ilyen erényes keretei kell, As hogy Guru legyenek. Maharaj often says that don't eat candy from the strangers. És sokszor mondja ezt Guru Maharaj, hogy ne fogadjunk el cukorkát idegenektől. So it's a fine balance that from one point of view we follow our spiritual master, from another point of view we learn from other acharyas. Tehát egy érzékeny egyensúly van, hogy követjük a lelki tanítómesterünket, és tanulunk más ácsárjáktól And in is. this way we keep alive our process of diksha. És így módon életben tartjuk a diksá In the folyamatát. beginning I said that diksha has this external, formal aspect of the ceremony that devotees would pass in a few minutes. Az elején mondtam, hogy a diksának van ez a külsődleges, formális, rituális része, ami nem sokára But elkezdődik. the essence of the process of diksha is receiving spiritual knowledge. De a diksa folyamatának a lényege az, hogy lelki tudást kapunk. Divyam jnanam yato dadyat kuryat papaysa sankshayam. Tasmat diksheti saprokta deshikais tattva kovida. This is a classical definition of
the process of Diksha. Ez a Diksha folyamatának a klasszikus definíciója. To the degree we receive knowledge and we apply that knowledge in our life. Amennyire kapunk tudást, és amennyire alkalmazzuk ezt a tudást az életünkben, Kuryat papasa sankshayam, we get rid of our sinful reactions. annyira megszabadulunk a bűnös So visszahatásoktól. your karma would not be burned just by fitting your banana in the yagya kunda there. A karmád nem fog elégni csupán attól, hogy a banánt beleteszed a jagyakundba. In the 90s, I remember a devotee took a banana after the yagya and he ate it. Emlékszem, hogy a 90-es években egy bakta a jagjából kivett egy banánt és megette. And everybody blamed him that now you took the karma of all of us. You know. És mindenki mondta neki, hogy na most mindannyiunk karmáját elvetted. This was our understanding about how you deliver your karma to the spiritual master, to the fire and so on. Ez volt a megértésünk akkor, hogy így adod át a karmád a lelki tanítómesternek és a Sounds very tűznek. mystical and very easy. Nagyon misztikusnak és nagyon könnyűnek tűnik. No, we'll have to work. De nem, ezért dolgoznunk We'll kell. have to apply the spiritual knowledge practically daily and reconfirming our vows. Alkalmaznunk kell a lelki tudást a mindennapjainkban, és meg kell újra és újra erősítenünk a fogadalmainkat. Otherwise, this process of Diksha will remain a formality. Máskülönben a Diksha folyamata csak egy formalitás marad. And I'll end my speech with a little story from Srila És Prabhupada. egy kis történettel fogom zárni Srila Prabhupádról. One day, Srila Prabhupada was walking along the London pier, Egy nap Srila Prabhupáda londoni kikötőben sétált, and he saw a small boat. In English, they are calling it tugboat, something. Tugs. Yes. egy kis hajót látott, And he was bringing a huge ocean liner. He was pushing it, a kind of like. Tehát egy kis hajó tolt egy ilyen nagy óceánjárót. And Prabhupada looked at that scene, És Prabhupád látta ezt, and he said, "You see, this big ocean liner is very, very powerful. és azt mondta, hogy nézzétek, ez az óceánjáró nagyon hatalmas. That little tugboat you cannot compare with the dimension of a big liner. Azt a kis hajót nem lehet méretében összevetni ezzel a nagy But the óceánjáróval. problem is that big liner now has its engine, it's off, De a probléma az, hogy az óceánjárónak most le van kapcsolva a motorja, and therefore that little tugboat can push it." és ezért ez a kis hajó tudja tolni. And Prabhupada looked at the devotees and said, "This is actually what's happening with us now. És akkor Prabhupád ránézett a baktakra, és mondta, hogy velünk is ez történik most. When we have our Krishna conscious engine turned off, Amikor a Krishna tudatos motorunk le van kapcsolva, then Maya very easily can pull us away from Krishna. akkor Mája nagyon könnyen el tud minket húzni Krishnától. But when our Krishna conscious engine is on, De amikor a Krishna tudatos motorunk be van kapcsolva, then those liners, they even can face big waves, no problem with that. akkor ezek a nagy óceánjárók nagy hullámokat is So, elbírnak, nincs semmi probléma. We have to keep our Krishna conscious engine always on. Tehát fontos, hogy a Krishna tudatos motorunk legyen mindig bekapcsolva. And it means we have to perfect this process of Diksha by constant education, systematic education. Ami azt jelenti, hogy tökéletesítenünk kell ezt a diksát azáltal, hogy állandóan képzésben veszünk részt. Under the personal guidance of our Diksha Guru and Shiksha Gurus. A dikságurunk és a sikságurujaink útmutatása szerint. Then in that way we'll remain protected. Így védelemben leszünk. We won't be pulled away by Maya, Nem fog elrángatni bennünket Mája, and we'll be able to perfect our human life by going home back to God. és tökéletesíteni fogjuk tudni az emberi életünket azáltal, hogy visszatérünk haza Istenhez. Thank you very much, dear devotees, for your attention. Köszönöm szépen, kedves bakták, a figyelmeteket. And now I'll give the microphone to my revered and dear God brother, Tarakanath Prabhu. És most átadom a mikrofont a nagy tiszteletben álló kedves Isten testvéremnek, And Tarakanath he'll Prabhunak, explain the meaning of 10 offenses that we have to avoid. és ő fog beszélni a 10 sértésről, amit el kell kerülnünk. He'll speak in Welsh, not in English. Ő velszül fog beszélni, nem angolul, úgyhogy Nisantának átadom a mikrofont. You need. Okay. Is that all right? Yeah. Can you hear me okay over there? Okay, thank you. Om Gyana Timirandasya Gananjana Salakaya Chakshasan Militam Jena Tasmai Shri Gurave Namah
Si Chaitanya Manobishtam Stapitam Jena Bhutale Swayam Rupakadamayam Dadati Swapadantikam Namam Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shimari Shivam Swami Diti Namine. Okay, thank you. So I'll speak just for a few minutes on the importance of 10 offenses, and especially for the initiates. Oh, sorry. You're going to have to remind me, sorry. Csak pár percig fogok beszélni a 10 sértésről az avatandó baktáknak. They're not only making four vows, this is the importance of 10 offenses. They also to be remembered. Nem csak 4 fogadalmat tesznek, hanem fontos, hogy a 10 sértésre is emlékezzenek. This can mean the difference between success and failure. És ez lehet a különbség a siker és a kudarc között. So please don't take these offenses lightly, and these offenses are not just to be meant when you chant your japa. Kérlek, ne vegyétek könnyedén ezeket a sértéseket, és nem csak akkor kell rájuk figyelni, amikor éppen dzsapáztok. This is for all our interaction we have with devotees, right throughout our devotional life. We have to be aware. Hogy mindig, amikor baktákkal kapcsolatba kerülünk az egész odaadó életünk során, akkor mindig fejben kell ezeket tartani. So the importance of initiation. Szóval az avatás fontossága. It's to bring out, is creating these favorable conditions so that Krishna prema can come out of the heart. Az, hogy előhozzuk, hogy olyan kedvező körülményeket teremtsünk, hogy a Krishna préma elő tudjon jönni a szívünkből. That you see the Krishna prema sadhaka bhava, that this Krishna prema is situated in everyone's heart, is dormant there. Azt mondják, hogy a Krishna préma mindenkinek a szívében jelen van, és ott egy alvó állapotban van. And with the right conditions, favorable conditions, it can be brought out. És a megfelelő kedvező körülmények által elő lehet hozni. Just like I was recently hearing that, the Egyptian pyramids. Mint nemrég hallottam, hogy az egyiptomi piramisok, when, the explorers went in the 18th, 19th century. Amikor a felfedezők oda mentek a 18-19. században. There's so many artifacts that the kings or the pharaohs that were put in to take them on their journey. Tehát annyiféle ilyen műtárgyat raktak be a királyok és fáraók mellé, hogy az útjukra magukkal vigyék. And one of these artifacts apparently was some wheat seeds. Tehát, hogy, és az egyik ilyen műtárgy, vagy műtárgyban gabona magvak voltak. Now these wheat seeds have been in this pyramid 2,000 years. És ezek már évezredek óta ott voltak a piramisban. And they just remain dormant as seeds. És csak egy ilyen alvó, nyugvó állapotba kerültek. So the scientists give it sunlight, give it water, because the conditions were then favorable. After 2,000 years, they had wheatgrass started to grow. És akkor a kutatók elkezdték napfénynek kitenni őket, és meglocsolták őket, és mivel kedvezőek voltak a körülmények, akkor kicsiráztak, és növekedni kezdtek. So this initiation ceremony is so important in creating, one step in creating this favorable condition. Szóval ez az avatás és szertartás nagyon fontos, ez egy lépés, ami kedvező körülményeket teremt. And I forgot what I was going to say. You're the translator, you're supposed to know. You're supposed to know what I'm thinking. Yes, so it's there in the heart that's the point I was saying. So this mantra has to be received in parampara. Szóval ezt a mantrát a paramparában kell megkapni. Chanting of Hare Krishna is always there, and everyone's encouraged to chant. A Hare Krishnát mindig lehet énekelni, és mindenkit bátorítunk, hogy énekelje. But to realize the full potency de ahhoz, hogy a teljes potenciáljára megértsük, one has to receive the mantra from the spiritual master. A lelki tanítómestertől kell megkapni a mantrát. In parampara. A paramparában. And then one can fully realize. És akkor tudja az ember igazán megvalósítani.
So, and this is to have a spiritual master, it's a real great fortune and a rarity. Az, hogy valakinek van lelki tanítómestere, az egy igazi nagy szerencse, és egy nagyon ritka dolog. Chanaka Pandit says that it's rare that you'll find an elephant pearl in an elephant's head. Csánakya Pandit azt mondja, hogy nagyon ritka, hogy az elefánt homlokán talál az ember egy elefánt gyöngyöt. These pearls are apparently there's elephant pearls which you'll find in the head of an elephant. Úgy tűnik, hogy létezik ilyen, hogy egy gyöngyöt lehet találni egy elefánt fejében. They're extremely rare, De nagyon ritka, but extremely valuable. de nagyon-nagyon értékes. He also says that not every mountain has jewels or rubies. Azt is mondja, hogy nem minden hegyen vannak égkövek vagy rubinok, And not every forest has a sandalwood tree. és nem minden erdőben van szantálfa. And not in every human birth does one have association of a sadhu or guru. És nem minden emberi születésben kapja meg az ember egy szádunak vagy a gurunak a társaságát. So this is rare, and this is a wonderful opportunity. Szóval ez ritka, és ez egy csodálatos lehetőség. So please take this very serious. Szóval kérlek, vegyétek nagyon komolyan. This is the first day of the rest of your life. Ez az életetek hátralévő részének az első napja. And Radha Govinda Prabhu, sometimes we kind of get caught up in feelings. Sometimes the instruction from the guru might not fit our feelings. És ahogy Radha Govinda Prabhu mondta, néha lehet, hogy elragadnak minket az érzelmeink, és a guru utasításai nem teljesen passzolnak hozzájuk. We do care about your feelings. Ugye, hogy törődünk az érzelmeitekkel, But the instruction of the spiritual master is more important. de a lelki tanítómester utasítása fontosabb. Because there's a plan for all of us. Mert van egy terv, mindannyiunk számára van egy terv. Sri Chaitanya Mahaprabhu started there. He came to give us this plan. Chaitanya Mahaprabhu így kezdte, hogy eljött, hogy odaadja nekünk ezt a tervet. Srila Prabhupada adjusted it. Srila Prabhupada egy kicsit hozzánk igazította, To make it so simple for us. hogy egyszerűvé tegye számunkra, And we simply have to follow this due process. és csak ezt a megfelelő folyamatot kell követnünk. So this is the importance of the Shiksha and Diksha Guru, that they are teaching us and training us. Ez a Siksa és Diksa guruk jelentősége, hogy ők tanítanak és képeznek minket, And if we follow this process, és hogy követjük ezt a folyamatot, we can go back to God in this lifetime. That we've been assured. akkor hazatérhetünk vissza Istenhez ebben az életben, ebben biztosak lehetünk. So it's up to us. So please take it all seriousness, and you can do magical things. Szóval ez tőlünk függ, vegyétek nagyon komolyan, és akkor varázslatos dolgokat tudtok végrehajtani. There was just one more point Csak before we read the 10 offenses, is that this is valuable. Még egy pont, mielőtt elolvassuk a 10 sértést, hogy ez értékes. This is the most valuable gift that we've been given. Ez a legértékesebb ajándék, amit odaadtak nekünk. And just with anything valuable, it'll attract thieves or plunderers. És ugyanúgy, ahogy minden értékes dolog, ez is vonzani fogja a tolvajokat és fosztogatókat. Those plunderers and thieves Ezek a fosztogatók és tolvajok are lust, greed, anger, and envy. They attack our wealth. They attack us. ez a kétdű, mohóság és irigység, és ezek megtámadnak minket. So but by chanting sincerely and trying to avoid these offenses, De hogyha őszintén dzsapázunk, és megpróbáljuk elkerülni ezeket a sértéseket, the modes of passion and ignorance begin to decrease, akkor a szenvedély és tudatlanság kötőerői csökkenni kezdenek, and then the mode of goodness can arise. és nőni tud tehát a jóság kötőereje. And then a devotee can feel more peaceful És akkor a bakta békésebb lesz, to practice his or her devotional service. és békésebben tudja gyakorolni az odaadó szolgálatát.
Otherwise, it's just the modes of ignorance and passion which disturb us. Különben csak a szenvedés, tudatlanság kötőerei zavarnak minket. And they just create havoc in the mind if this allowed. És ha megengedjük, nekik zavart okoznak az elménkben. So one of the side effects, what Govinda Prabhu was mentioning, is that all this karma. Szóval az egyik mellékhatás, amit Radha Govinda Prabhu említett, hogy mindez a karma is removed. Because that's not what we are taking initiation for. It's for Krishna prema. That's what we are. De nem ezért fogadjuk el az avatást, vagy nem ezért kapunk avatást, hanem a Krishna prémát akarjuk elérni. But one of the side effects of chanting, de a dzsapázás vagy éneklés egyik mellékhatása is that all these sinful activities and desires in the heart are removed. Hogy mindezek a bűnös vágyak és bűnös tettek a szívből megtisztulnak. Now just hearing that alone should be enough for us to kind of take the chanting. És ez már önmagában elég kéne ahhoz, hogy elkezdjünk dzsapázni. But still there's resistance. De mégis van egy ellenállás. What Bhaktisiddhanta said, the only enemy is the uncontrolled mind. Bhaktisiddhanta azt mondta, hogy az egyetlen ellenség a kontrollálatlan elme. So when we, by avoiding these fences and with attention, as well, attention is so important that we can kind of rise above these material desires. De hogyha elkerüljük ezeket a sértéseket, és figyelmesek vagyunk, akkor ez olyan hatalmas, hogy meg tudunk szabadulni ezektől az anyagi vágyaktól. And these desires, they manifest in like lawsuits or ill health, or this is all through our previous karma. És lehet, hogy ezek a vágyak úgy nyilvánulnak meg, hogy mondjuk bírósági ügyekben, vagy ilyesmi, és ez ill health. Vagy betegségben, tehát ezek a korábbi karmán következményei. Or other living entities cause a disturbance to us. Vagy pedig más élőlények okoznak zavart számunkra. But life's difficult enough as it is. De az élet már így is elég nehéz. But by chanting, by attentive chanting, it really reduces. The obstacles will be there, but we can rise above it. That's what. De hogyha figyelmesen dzsapázunk, akkor ezek csökkenhetnek is, és lehet, hogy ott lesznek az akadályok, de fölül tudunk emelkedni rajtuk. So I better read the 10 offenses. We've only got a few minutes. Már csak pár percünk van, úgyhogy felolvasom a 10 sértést. So all the boys in Wales are looking, I got a bit of I'm going technical now. A walesi fiúknak mondom, hogy akkor most így elővettem a technikát, tudom, hogy ők ezt nagyon szeretik. So we'll just read these 10 offenses. Felolvassuk a 10 sértést. Most devotees should know these. All devotees should know these. Igazából ezt minden baktának tudnia kéne. So this is from the Padma Purana. Ez a Padma Puránából van. I'll just read the English. This is the first offense, is to blaspheme devotees who have dedicated their lives to chanting the holy name of the Lord. Az első sértés az gyalázni az Úrnak a baktáit, akik a szent név terjesztésére szentelték életüket. The holy name who is identical with Krishna. A szent név az egyenlő Krishnával, vagy azonos Krishnával. Will never tolerate such blasphemous activities. És soha nem fogja eltűrni az ilyen gyalázkodást. So sometimes we think we don't criticize the big devotees, and the little devotees we can maybe say a little something about that. Néha úgy gondolkodunk, hogy hát a nagy baktákat nem kritizáljuk, de a kisebb baktákról néha mondhatunk ezt-azt. But the holy name, whoever's chanting, the home becomes dear to Krishna. De a szent név nem így gondolkodik, bárki, aki dzsapázik, az kedves lesz Krishna számára. So we don't know who is dear to Krishna and who is not. Szóval mi nem tudjuk, hogy ki kedves Krishnának és ki nem. So best to err on the side of caution and never criticize.
Szóval legjobb inkább óvatosnak lenni, és soha nem kritizálni. Actually, we have to become free from the propensity to criticize. Igazából meg kell, hogy szabaduljunk attól a hajlamtól, hogy kritizáljunk. So think about that one. Szóval erről gondolkozzunk. Okay, I'll move on. Folytatom. The second is to blaspheme. Oh no, that's the first one. Okay. To consider the names of Lord Shiva or Lord Brahma. Az Úr Shiva vagy az Úr Brahma nevét. To be on an equal level with the holy name of Lord Vishnu. Az Úr Vishnu nevével egyenlő szintűnek tekinteni. Worship in the heart is for Krishna only. A szívünkben az imádat az csak Krishnának szól. Anything else in the heart, whether it's the demigods or some famous person, those people like to, everybody has a propensity to worship someone or something. Akár egy félistenről legyen szó, akár valami hírességről, mert mindenkinek ott van a hajlam a szívében, hogy imádjon valakit. But this will just create a distraction from our worship of Krishna. De ez csak el fog minket terelni Krishna imádatától. So the heart is meant exclusively for Krishna. Szóval a szívünk az kizárólag Krishna számára való. Everything else we can move to the mind and be mindful of. Minden mást az elménkbe rakhatunk, és tudatosak lehetünk róla. But love is exclusively for Krishna. De a szeretet az kizárólag Krishnának van. Okay, let's move to the third one, which is to disobey the orders of the spiritual master. A harmadik, a lelki tanítómesternek ellentmondani, nem engedelmeskedni neki. Or to consider him an ordinary person. Vagy közönséges embernek tekinteni. On our quest, so it's now today you will be focusing on your spiritual master, and there'll be his. Like I say, this is the first day of the rest of your life, but you have to keep this. That the spiritual master is not an ordinary person. Szóval a mai nap nyilvánvaló, hogy a lelki tanítómesterre fogtok összpontosítani, és ahogy mondtam, ez a hátralévő életetek első napja, de ezt fenn kell tartani. The soul's quest to find Krishna. A léleknek a kutatása, hogy megtalálja Krishnát. And Krishna's quest to find us. És Krishnának a kutatása, hogy megtaláljon minket. They meet with the guru. Ők a guru által találkoznak. This is where we'll find Krishna. Itt találjuk meg Krishnát. So just move on quick. Am I going on too long? Okay. Fourth one, to blaspheme the Vedic literature or literature in pursuance of the Vedic version. A védák vagy a védikus irodalom folytatásának a gyalázása a negyedik. And the fifth one, to give some interpretation of the holy name of the Lord. Az ötödik, hogy a szent névnek különféle anyagi értelmezéseket adni. I was just listening to a lecture with Prabhupada. They asked Prabhupada, you say this and you say that about the benefits, of chanting. And sometimes the devotees think, it's getting a little sugar-coated and it's just meant for us. Hallgattam egy leckét Prabhupádtól, és a bakták kérdezik Prabhupádot, hogy hát Prabhupád ezt mondod, meg azt mondod, hogy ilyen hatásai vannak a szent név énekléséhez, és néha éneklésének, és néha a bakták azt gondolják, hogy ezt kicsit ilyen cukormázba rakta Prabhupád számunkra. All the benefits that is offered in the scripture. De mindazok az áldások, amiket a szentírások ajánlanak, are available to us. Ezek elérhetők számunkra. If we have faith. Hogyha van hitünk. So sometimes devotees say, well, why am I experiencing all these benefits? Szóval néha a bakták megkérdőjelezik, hogy hát miért nem érzékelem mindezeket az áldásokat. Do you have faith that the holy name has that potency? Van hited, hogy a szent névnek megvan ez a potenciálja? And that was what leading to. They asked Prabhupada about they saying this and then saying that. Is it true? És ide akartam kiukadni, hogy megkérdezték Prabhupádot, hogy ezt is mondod, és azt is, és ez igaz? And Prabhupada said, do you think I would tell you fairy stories? És Prabhupád azt mondta, hogy azt gondolod, hogy tündérmeséket mesélnék neked? So, we'll just... Okay, then up to the seventh. To think that the Hare Krishna mantra can counteract all sinful reactions.
azt gondolni, hogy a Hare Krishna Maha mantra ellensúlyozza minden bűnös visszahatást, and one may therefore go on with sinful activities, és ennek reményében, vagy erre támaszkodva folytatni a bűnös tetteket, and at the same time chant the Hare Krishna mantra és ugyanakkor énekelni a Hare Krishna mantrát, to neutralize them, hogy ezeket semlegesítsük. is the greatest offense at the lotus feet of Harinam. Ez a Harinam lótuszlábánál a legnagyobb sértés. So, as I said, this is a big offense that devotees think. If you think that the holy name is just a purifying agent, Hogyha úgy gondolkodsz a szent névről, hogy ez csak valamiféle tisztítószer, like you have in your home, some cleaning agents, one for the shower, one for the toilet, or whatever is cleaning agents. mint van az otthonodban többféle takarítószer, az egyiket kell a zuhanyzót takarítod, a másikkal a WC-t és egyebek. And that you can do what you like and just chant and just that'll just cleanse the heart. És azt csinálhatsz, amit akarsz, és aztán csak dzsapázol, és az majd megtisztítja a szívet. Yeah, actually, it's an offense. De ez egy sértés. It's offense. The chanting is meant to, as we said earlier, for the increase in our love of God. A dzsapázás arra való, hogy növelje az Isten iránti szeretetünket. So don't think that they can commit an offense and then go and chant and it'll rectify itself. Szóval ne gondoljátok azt, hogy elkövetek egy sértést, és aztán majd dzsapázok, és akkor kijavítja. We should always chant, Mindig kell, hogy but dzsapázzunk, not with our mood. It's a question of the consciousness. It's a question of the mood with which we chant in. de ne ebben a hangulatban. Tehát ez a tudatunkon múlik, és a hangulaton, amiben dzsapázunk. And if we commit a mistake, we make a mistake, some remorse must be there. Not guilt. We're not going on too much guilt. És hogyha valamilyen hibát követünk el, akkor emiatt kell, hogy érezzünk megbánást, nem olyan fajta lelkiismeret-furdalást, ami így felemészt minket, de hogy kell megbánás. So when you chant in that remorseful mood, És hogyha ebben a bűnbánó hangulatban dzsapázunk, that's how we rectify. akkor ezt így javítjuk ki. Okay, I'll just finish off. Befejezem. Okay. We go to so it is an offense to preach the glories of the holy name to the faithless. És sértés a szent név dicsőségéről a hitetleneket tanítani. We preachers, so sometimes we have to take risks. Prédikátorok vagyunk, úgyhogy néha kockázatot kell vállalnunk. But I heard that there was one poet, Donovan from the UK. Hallottam, hogy van egy költő, Donovan, Angliából, Egyesült Királyságból. Some pop star from the 60s. De 60-as években egy ilyen popstar. And he went to see Prabhupada with his wife, or girlfriend, probably girlfriend. És elment találkozni Prabhupáddal, valószínűleg a barátnőjével. And I don't think his girlfriend she was quite uninterested. És a barátnőjét nem igazán érdekelte a dolog. But Donovan asked a question about the chanting. How does the chant, what's the effects of chanting? De Donovan megkérdezte Prabhupádot, hogy mi a dzsapázás hatása. And I think it was Shama Sundar was there at the time. És azt hiszem, hogy ott volt Shama Sundar akkoriban. And Prabhupada said to Shama Sundar, explain. És Prabhupád mondta Shama Sundarnak, hogy magyarázd el neki. So Shama Sundar went from the benefits of chanting, you're not the body, and this and that, and ended up with the gopis in Vrindavan. És Shama Sundar onnan indult, hogy te nem ez a test vagy, és ez meg az, és aztán eljutott egészen a vrindávani gópikig. All the different races. A különféle rasszákig. So after some while they politely got up and left. És akkor egy idő után ők felálltak és elmentek. And then Prabhupada said, oh, you've made a mistake. És akkor Prabhupád mondta Shama Sundarnak, hogy hát hibáztál. It's the 9th offense. Ez a 9. sértés. You've given too much to the faithless. Túl sokat mondtál a hitetleneknek. So it's something we've got to be aware of, that it's gradual steps and don't give too much too soon, because it can have a counter effect. Szóval ez egy olyan dolog, amiről tudatosnak kell lennünk, hogy ne mondjunk túl sokat túl hamar. Okay, I'll finish up again.
this is the 10th. If one has heard the glories of the transcendental holy name, hogyha az ember hallotta a transzcendentális szent név dicsőségét, of the Lord, but nevertheless continues in a materialistic concept of life, de mégis folytatja, anyagi életfelfogásban folytatja az életét, thinking that I am this body, és azt gondolja, hogy én az a test vagyok, and everything belonging to this body is mine, és minden, ami a testhez tartozik, az az enyém. and does not show respect and love for the chanting És nem mutat tiszteletet és szeretetet az éneklés iránt, of the Hare Krishna Maha Mantra, a Hare Krishna Maha Mantra éneklése iránt, that is an offense. az egy sértés. And is also to be inattentive while chanting. Radha Govinda touched upon it. So if we're inattentive, Bhaktivinoda Thakur says that's the seedlings of all the other offenses will come back. És aztán az, hogyha figyelmetlenek vagyunk dzsapázás közben, ezt Radha Govinda Prabhu érintette, Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ez minden más sértésnek a magja, és hogyha figyelmetlenek vagyunk, minden más sértés visszajön. Radha Govinda was mentioning we become indifferent to our service. Radha Govinda Prabhu említette, hogy közömbösek leszünk a szolgálatunk iránt. We'll reduce the importance. És ez így minimalizáljuk annak a fontosságát. And we just won't be motivated. Nem leszünk motiváltak. So if you feel like that, Szóval, hogyha így érzed magad, you really have to look, how is my japa? akkor igazán meg kell nézni, Should hogy milyen a really dzsapám. Am I been committing offenses? Sértéseket követek el? And if you look at, that's where we have to be introspective. We really have to, as devotees, we have to be introspective. Ezért kell introspektívnek lenni és magunkba nézni baktákként. As Radha Govinda Prabhu mentioned, this is a science. This is an exact devotional service. Is an exact science. Hogy Radha Govinda Prabhu említette, hogy az odaadó szolgálat ez egy pontos tudomány. Just like any material science. Mint minden anyagi tudomány. You put the right combination of chemicals, and you have the methodology. The theory, the methodology, then the result. Tehát, hogy ott van az elmélet, a módszertan és az eredmény, mint minden tudományban, ha ilyen vegyi anyagokat összekeverünk, és egy bizonyos folyamatot követünk. And if the result doesn't come, you go to your professor and ask him, what's gone wrong? És hogyha nem a kívánt eredményt kapod, akkor elmész a professzorodhoz, és megkérdezed, hogy mi a probléma. So when we have difficulties and we go to a devotee, and which we should do, ezért, hogyha nehézségeink vannak, és elmegyünk egy baktához, amit meg kéne, hogy tegyünk. First thing the devotee will say, az első dolog, amit a bakta mondani fog, how is your japa? Milyen a dzsapád? How are you chanting? Are you managing to chant your rounds? Le tudod dzsapázni a köreidet, hogy dzsapázol? Then things can be adjusted. És akkor ki lehet igazítani a dolgokat. It's an exact science. Mert ez egy pontos tudomány. So it's up to us to do the appliance of science. Szóval tőlünk függ, hogy alkalmazzuk a tudományt. Okay, so I'll finish there, but thank you all for your kind attention. Most abba hagyom, és köszönöm mindenkinek a figyelmét. Oh, one thing, just one thing, what I remembered, how valuable, I heard, this is the most valuable thing is chanting, and probably always say, isn't it, if you've got time, chant, and then devotees. Csak még egy dolog, amire emlékeztem, hogy ez mennyire értékes dolog, mint ahogy Prabhupád mondta, hogy ha van egy kis időd, akkor dzsapálsz, szóval ez nagyon értékes dolog. So we always got, that's why the devotees always got his beads. Ezért van, hogy a baktáknál mindig ott van a dzsapájuk. And Prabhupada was in London. Prabhupád Londonban volt. Azt hiszem a Bury Place-en. And he seen some beads were hanging on the banister somewhere for like 2 days, 2 or 3 days. És látta, hogy néhány dzsapazsák ott lóg valahol 2-3 napon keresztül. And Prabhupada walked past. Prabhupád elsétált mellette. And said, whose beads are crying? És azt kérdezte, hogy kinek sírnak itt, kinek a dzsapája sír itt. So the moral of the tale, always chant, take you whenever we got time, chant without offense. Szóval minél többet csapázzunk, annál jobb, és bármikor van időnk, akkor csapázzunk. Thank you, Hare Krishna. Shri Prabhupada ki jai. Hare Krishna, Shri Prabhupada. Hare Krishna, Hare Krishna. She understood my Wenglish. Hare Krishna. Shrimanta Raghunath Prabhu ki jai.
Kedves bakták, mindjárt kezdődik az avatás. Először fog Radha Govinda Prabhu avatni. The devotees, the initiation starts soon. First Radha Govinda Prabhu will initiate. De mielőtt ez elkezdődik, megkérünk a baktákat, hogy kössenek új kantimalát. But before we start, we ask all the devotees to put on their new kantimalas. Am I in the way? Shall I move? Me. No, If you like. no. Okay. Okay. Thank you. Oké, meddig kötnek? Még egy pár szeretnék mondani információt. Nagyon csodálatos leckét tartotta a Radha Govinda Prabhu. So while they are putting on their kantimalas, I would like to give you a few more information. First, Radha Govinda Prabhu gave a very wonderful class. Meg szeretnénk tanulni minden szavát ennek a leckének. We would like to learn all the words of this class. Én most minden tanítványom hallgasson, hogy lesz ezt megcsinálva. So I ask all my disciples to listen how they will do that. Úgyhogy jövő vasárnapig adjanak le nekem eszét a mai leckéről, amit tartott a Radha Govinda Prabhu. So they should give me an essay by next Sunday about the class that Radha Govinda Prabhu gave today. Ez a ti segítségeteket nekem, hogy megtanuljak a témát. So that will be your help for me to learn the topic. Annak csak a kifogását elfogadom. A kifogása csak annak baktának elfogadom, I only accept excuses aki a tüdő lélegeztetés gépen van. from devotees on a ventilator. És lehet 3 oldal, 5 oldal, 10 oldal. And it could be 3 pages, 5 pages, or 10 pages. A leendő tanítványok, hogyha lelkesek, nyugodtan lehet írni. And aspiring disciples also, if they are inspired, then they can also write. Jó, akkor köszönjük szépen, megvan minden? Oké. Igen, az együtt kell mondjunk? I think I'm in a wrong place. If I carry on, I have to go somewhere. Nisanta Lila mondta, hogy te tudnál segíteni, tovább fordítani? Igen, csak szerintem nagyon. Aha. Arra, igen. De hol vannak? Én neki adtam a papírkát. Radha Govinda Prabhu, у вас есть эта бумажка? Гуру. Я написал себе. Хорошо. С вами Мараджник. I don't know. No, it's Okay, dear devotees, then we'll proceed with the vows. Szerintem azt hagyjuk. And I'll ask Bhakti Mihai to come forward. Szóval most a bakták a fogadalmaikat fogják tenni, és megkérem Bhakti Mihályt, hogy jöjjön. Hare Krishna. Amala. Bhakti Mihai is from Kolosvar, from Romania. Bhakti Mihály Kolozsvárról van, Romániából. And recently, together with some senior devotees, they started to preach there very actively. And seems to be by Srila Prabhupada's mercy, a new preaching center will appear in Romania. És nemrégiben idősebb baktákkal együtt elkezdtek ott nagyon aktívan prédikálni, és úgy tűnik, hogy nyitnak ott egy új prédikálóközpontot Romániában. And he's very dedicated to preaching and to serving devotees. All the devotees like him very, very much in Romania. És nagyon elkötelezetten elkötelezett a prédikálás irányába, és a bakták szolgálata irányába, és a bakták nagyon szeretik Romániában. So, Bhakti Mihai, what are the 4 regulative principles that you follow till the end of your life? No illicit sex, no meat eating, no gambling, and no intoxication. And how many rounds of Hare Krishna Mahamantra minimum you chant? At least 16 rounds every day. Thank you. Thank you very much. So, as a member of ISKCON, under the guidance and leadership of the GBC body, I give you initiation in the Guru Parampara.
And I give you a name. Szóval az ISKCON és a GBC testület nevében beavatlak a Guru Paramparába, és a következő nevet adom. It's a name which means a servant of Shri Krishna who captivates all the inhabitants of Vrindavan with divine charm. Ez azt jelenti, hogy az Úr Krishna szolgája, az Úr Krishna, aki Vrindában minden lakóját elbűvöli az isteni bájával. I was thinking a lot about what would be the name that would fit your mood. Sokat gondolkoztam azon, hogy mi lenne az a név, ami illik a hangulatodhoz. And since all the devotees are charmed by your humility and by your being available in serving Srila Prabhupada's movement and devotees, then from today on your spiritual name would be Vraja Dhama. És mivel minden baktát elbűvöl az alázatosságod és a hajlandóságot, hogy szolgáld a baktákat és Srila Prabhupád misszióját, mert a neved Vraja Dhama. Vraja Dhama ki jai! Vraja, I have a... Oh yeah, it's your name written. And I will request Bhaktin Anna to come forward to pay your obeisances. Megkérem Bhaktin Annát, hogy jöjjön és ajánlja föl a hódolatát. To Govardhan Lal, to all the devotees, to your spiritual master. Govardhan Lalnak, a baktáknak és a lelki tanítómesterednek. Bhaktin Anna is from London. She's from the Russian-speaking community in London. Bhaktin Anna Londonból van, a londoni oroszul beszélő közösségből. She's also very active in serving the devotees there. Ő is nagyon aktívan szolgálja ott a baktákat. And this is a type of devotee that Prabhupada would be proud of. És ő egy olyan bakta, akire Prabhupád büszke lenne. And it's actually a great pleasure to help such devotees to go on in their devotional service on Srila Prabhupada's movement. És igazából nagyon boldog vagyok, hogy ilyen baktáknak segíthetek, hogy előre lépjenek Srila Prabhupád mozgalmának a szolgálatában. Take the microphone, Anna. So what are the 4 regulative principles, Anna, that you vow to follow till the end of your life? Dear Gurudev, I am giving a vow to never eat meat products, including fish and eggs, to give up intoxication, not to gamble, and never engage in illicit sex. Mm-hmm. And how many rounds of Hare Krishna Mahamantra you are going to chant daily, minimum? Dear Gurudev, I promise to chant minimum of 16 rounds Hare Krishna Mahamantra and try to do it attentively. Thank you very much. As a member of ISKCON, under the guidance and leadership of the GBC body, I give you initiation in the Guru Parampara, and I give you a spiritual name, which means a servant of a special gopi who serve and follows Srimati Radharani with all of your heart. And actually, it's another name of Srimati Lalita Devi, who is playing a very, very important role. Szóval a te neved az egy nagyon különleges gópinak a neve, aki Srimati Radharánit szolgálja és követi teljes szívéből, és igazából ez Srimati Lalita Devinek egy másik neve, akinek nagyon fontos a szerepe. Because actually we receive access to serving confidential service of Shri Radha Shyama Sundara by the mercy of Lalita Devi. Mert mi igazából Lalita Devi kegyéből kapjuk meg a lehetőséget Shri Radha Shyama Sundar bensőséges szolgálatára. She is introducing the new gopis and new manjaris in the service of Srimati Radharani. Ő mutatja be az új gópikat és manjárikat Srimati Radharani szolgálatában. So from today on, your spiritual name would be Anuradha Gopi Devidasi. Mától a lelki neved. But Anuradha Gopi, please take your beads first. Először a dzsapádat kellett volna adni. Take this card. Hare Krishna.
Oké. Hare Krishna. Akkor megkérem, hogy fáradjon elő Köller Lili. Mataji. I would like to ask Köller Lili Mataji to come forward. Aki már évek óta itt van a mozgalmunkban. She has been in our movement for several years now. Kint élő, tanítónéként dolgozik. She works as a teacher. És a helyi námahatában aktív szerepet vállal a prédikálásban, könyvosztásban. And she takes an active role in the local Namahata in preaching and book distribution. Szóval jó példa arra, hogy nem csak teljesítős bakták tudnak részt venni Srila Prabhupádnak a mozgalmában, eltökéltem. She is a really good example that not only full-time devotees can take part wholeheartedly in the mission of Srila Prabhupada. Most mondd el a 4 szabályt és amit kell. Kedves Guru Maharaj, fogadom, hogy nem eszem húst, halat, tojást, nem fogyasztok kábító és mámorítószereket, nem szerencsejátékozom, és nem élek tiltott nemi életet. Továbbá fogadom, hogy minden nap legalább 16 kör Mahamatrát csapázom. Még egy fontos. Another important. Kapcsolódik Radha Govinda Prabhunak a leckéhez. It is connected to Radha Govinda Prabhu's class. Mit köszönhetünk Srila Prabhupádnak főleg? A könyveit. Igen. És rendszeresen tanulmányozom Srila Prabhupád könyveit. Köszönöm. Akkor az ISKCON tagjaként a GBC testület irányítása és vezetése alatt beavatást adok neked a Guru Parampáránkba. So, as a member of ISKCON and under the guidance of the GBC, I initiate you into the Guru Parampara. És a te neved Srimati Radharaninek egy neve. Your name is the name of Srimati Radharani. A legfontosabb a gópik között. She is the most important of all the gopis. Hogy a maga Chaitanya Mahaprabhu is ebben a hangulatban jelenik meg. And even Chaitanya Mahaprabhu himself appears in this mood. Szóval Krishna végtelenül kíváncsi. So Krishna is very curious. Hogy mit éreznek az ő baktái, főleg a legbensőségesebb baktája iránta. What do his devotees feel for him, especially his most confidential devotee? Ami Radha Krishnát imádjuk, de igazából Chaitanya Mahaprabhunak a mozgalmában vagyunk. We worship Radha Krishna, but we are actually the members of Chaitanya Mahaprabhu's movement. Tudjuk, hogy Chaitanya Mahaprabhu nem különbözik Krishnától. And we know that Chaitanya Mahaprabhu is non-different from Krishna. És Srimati Radharani hangulatában van, hogy ő szeretné megtapasztalni az iránta érzett szeretetet. And she is in the mood of Srimati Radharani, wanting to experience her love for him. De a megjelenésének van egy külsőleges oka is, hogy mindenki más megkapja ezt a szeretetet. But his appearance also has an external reason that he wants everyone to receive this love. Mindig emlékezz arra, hogy ha bár Srimati Radharani kegyét szeretnénk elérni, de ez csak Chaitanya Mahaprabhun keresztül történhet. So please always remember that although we would like to receive the mercy of Chaitanya Mahaprabhu, this is only possible through the mercy of Srimati Radharani. This is also only possible through the mercy of Chaitanya Mahaprabhu. Yes. So te neved Pradana Gopika Devidasi. Pradana Gopi Devidasi ki jai! Ja. Hare Krishna, Bhaktin Tünde. Nem. Igen. Oké. Jó. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Rama Hare Rama.
Nem hallom. Nem, a pranám mantrat nem hallom. Igen, Srila Sivarama Számeres tanítja, hogy a pranám mantrát lelkitanító mesternek úgy kell mondani, hogy lelkitanító mester is halljon. Srila Sivarama Maharaj teaches us that we have to say the pranam mantra of the spiritual master in a way that he can hear it. Kedves Tünde, mondd el, légy szíves a mondani valót. Kedves Guru Maharaj, fogadom, hogy nem fogyasztok húst, halat, tojást, nem szerencsejátékozom, nem fogyasztok kábító és mámorítószereket, illetve nem élek tiltott nemi életet. Minden nap minimum 16 kör mahamantrát csapázom, és rendszeresen olvasom Srila Prabhupád könyveit. Köszönjük szépen! Az ISKCON tagként a GBC testület irányítása és vezetése alatt beoltást adok neked a Guru Paramparánkban. A neved Srimati Radharaninak egyik neve lesz. Your name is one of the names of Srimati Radharani. Aki nagyon nagy érték, kincset is jelenti. Who is a great treasure. Nagyon bájos. She is very enchanting. Akit Krishna nagyon szeret, és ezért mindig kényezteti a szeretetével. Krishna likes her very much, and he pampers her with his love. Mert annyira megolvasztja Krishnának a szívét, hogy ő akarja őt kényeztetni. Because she melts Krishna's heart in a way that he wants to pamper her. Vannak murtik is ilyenek Vrindavanban. There are deities like that in Vrindavan. Lényeg, hogyha hosszabb leírásmód elküldöm neked, mert van több is. I will send you a longer description. De ez egy nagyon szép név. It's a very beautiful name. Mai naptól a te neved Larili Devi Dasi. Larili Devi Dasi ki jai. Larili, gyere, Larili. Oké, következő. Ki van ott nálunk? Boróka. Az a másik. Oké. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Itt a Boróka Budapestről érkezett, from Budapest, aki szlovákiai származású, magyar területről. She is coming from Slovakia, from a Hungarian-speaking part. Olyan lelkesen jött erre a fesztiválra. She was very enthusiastic to come to this festival. Még itt van az anyukája, pont szelfizik, vagy valamit csinál. TikTokozik. Here is her mother taking photos and doing a TikTok. Most menj oda, anyukád ajánlja neki hódolatot. So please go to your mother and offer your obeisances. Amikor Srila Prabhupád, menjünk csak itt, igen, nyugodtan ajánlja a virágot, mert nevelte téged pont jó irányba. Haribo! Ugye, amikor Srila Prabhupádnak a tanítványainak a szülei jöttek, akkor is mondta, most menj, és ajánlja a hódolatot. When the parents of Srila Prabhupada's disciples came, then he told them to go and offer their obeisances. Ez a első, a szüleinket kell tisztelni, nem szabad elfelejteni. So this is the first thing, that we have to respect our parents, we shouldn't forget. Habár lelkitanító mester, úgy mondjuk, hogy
a lelki apuka, Although the spiritual master, we say he's a spiritual father. De azok, akik minket megszültek és nevelték és szerették, az nem tudja senki pótolni, és ezért nem szabad elfelejteni. But those who gave birth to us, who raised us and loved us, they cannot be replaced, so we should never forget them. Védiskós kultúrában, mikor gyerek reggel felkel, akkor oda jön, anyukájának a lábát megérinti, apukájának, és lehódol. In the Vedic culture, when a child gets up in the morning, then he goes to the parents and touches their feet and offers obeisances. És bizonyára anyukája is lelki eredményeket fog kapni. And I'm sure that her mother will also receive spiritual benefit. Természetesen, amennyire jobban gyakorol a lánya, annál jobb eredményet kap az anyukája is. The better the daughter practices, the better results the mother gets. Akkor most meghallgatjunk a ígéreteket. So we will hear the vows. Kedves Guru Maharaj, fogadom, hogy nem fogyasztok húst, halat és tojást, nem szerencsejátékozom, nem fogyasztok kábító és mámorítószereket, és nem élek tiltott nemi életet. Ezen kívül pedig minden nap legalább 16 kör Hare Krishna Maha mantrát dzsapázok, és rendszeresen tanulmányozom Srila Prabhupád könyveit. Köszönjük szépen! Az ISKCON tagként a GBC testület irányítása és vezetése alatt beavatást adok neked Guru Paramparánkban. A nevet Srimati Radharánit hasonlítani szokták. Srimati Radharányi nagyon nagy olyan odaadása és szeretete, mint és a baktáknak, ami vonza Krishnát, mint a virágnak az illata vonza az embernek a tudatát. So Srimati Radharani is compared sometimes to her devotion and qualities attract Krishna in a way that a flower's fragrance attracts someone's consciousness. Srimati Radharánit szokták az ő a gyönyörű szép test színe miatt hasonlítani egy virághoz. And Srimati Radharani is often compared to a flower due to her beautiful bodily color. Ez a virág ez nagyon fontos Vrindavanban. And this flower is very important in Vrindavan. És ugyanúgy képviseli a Srimati Radharáninak a szépségét és a édes szeretetét. And it also represents Srimati Radharani's beauty and her sweet love. Ezért hozzá szokták hasonlítani Srimati Radharánit. Therefore Srimati Radharani is often compared to this flower. Ezért mai naptól a te nevet Champaka Devi Dasi. Champaka Devi Dasi ki jai. Bhaktin Györgyi. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hallgassunk. Hare Krishna Györgyi, köszönjük, hogy itt vagy. Az ő férje már avatott. Her husband is already initiated. Nagyon jó bakta család. It's a very nice devotee family. A férje Utsava Prabhu. Her husband is Utsava Prabhu. Aki zseniálisan végzi a szolgálatot budapesti kommanderként, budapesti templomban. Who is a genius in his service as a commander in the Budapest temple. Györgyi, mint egy igazi feleség, megy férj után.
And Györgyi, as a real devoted wife, follows her husband. Ez is egy grihaszta példa, amikor férj elől, és támogatva igyekszik vele menni a felesége. So this is a nice grihasta example when the husband goes ahead and the wife supports him and follows him. Ez azt jelenti, hogy nagyon erős a kapcsolatok. This means that they have a very strong relationship. Hány éve vagytok együtt? How long have you been together? 20 éve. 20 years. Akkor ez egy erős kapcsolat. So this is a strong relationship. Thank you. Rendben, akkor mondd meg, légy szíves. Kedves Guru Maharaj, köszönöm szépen, hogy a tanítványod elfogadtál, és ígérem, hogy nem eszem húst, halat, tojást, nem élek kábító és mámorítószerekkel, nem játszom szerencsejátékot, és nem élek tiltott nemi életet. Ezen kívül megfogadom, hogy minden nap legalább 16 kör Maha mantrát japázom, és rendszeresen tanulmányozom Srila Prabhupád műveit. Köszönjük szépen. Az ISKCON tagként a GBC testület irányítása és vezetése alatt beavatást adok neked a Guru Paramparánkban. A nevet, ami Srimati Radharani szokták itt nevezni. Your name is the name of Srimati Radharani. Srimati Radharani olyan érzelmi hatása van Krishnára. Srimati Radharani has an emotional effect on Krishna. Az az ő szeretetje. Her love. Hogy nincs nagyobb ünnepe Krishnának, mikor ő látja és találkozik Srimati Radharanival. That there is no greater celebration for Krishna than seeing and meeting Srimati Radharani. Ez a név, ez azt, most nem akarok betűkni, mert rájössz már hamarabb a névre. I don't want to spell it out because you will figure it out too soon. De jó felbontás is a szónak. But it has a very nice division, this word. Ami azt jelenti, hogy nagyon, aki, mondjuk, hogyha valaki részt vesz ezen a rendezvényen, vagy Krishna, amikor találkozik Srimati Radharanival, akkor ezt nagyon felemel. Which means that if someone takes part in this event when Krishna meets Srimati Radharani, that elevates them. Magyarok úgy mondják, hogy feldob. Возвысит, подбросит, как бы. А как по-английски будет? Elevate. Akkor. Yeah, that's elevates them. Yes. Igen. Yes. Cheers them up. Igen, szóval nagyon csodálatos, és amikor valaki vele találkozik, vagy főleg Krishna, akkor nagyon felemelkedett, boldog hangulatban van. So when someone meets her, when Krishna meets her, then they will be in a cheerful mood. És a lelki világban nincsenek nehéz napok. And in the spiritual world there are no hard days. Ott mindig, minden nap egy nagy fesztivál. Every day is a great festival. És Srimati Radharaninak ez az egyik neve. And this is one of Srimati Radharani's names. Mai naptól a te nevet. Mahotsava Devidasi ki jai! Mahotsava Devidasi ki jai! A férje Utsava, a felesége főnök. Mahotsava! So the husband is Utsava, and because the wife is the boss, she is Mahotsava. Köszönjük szépen, kedves bakták, most kezdődik a yagya. Thank you very much, dear devotees. We start the yagya now. Nekik mikrofonod, azt vigyél, légy szíves a jogjáknak? Nekik. Just the last thing, dear devotees, we have also a devotee who is receiving the second initiation. Kedves bakták, még egy utolsó dolog, hogy van még egy bakta, aki második avatást kap. And Nila Madhava, I just want to say that today you are reconfirming your vows. Nila Madhava, csak azt akarom mondani, hogy ma megerősíted a fogadalmaidat. And you are taking also the vows of a really dedicated devotee who will chant the Gayatri mantras 3 times a day, as Prabhupada prescribed, as the Shastras are prescribing.
És egy nagyon eltökélt baktának is a fogadalmát teszed, hogy naponta 3-szor mondod el a Gayatri mantrát, ahogy Prabhupád előírta. And sometimes our senior devotees, Vaishnavas in our movement, they are saying that when a disciple is accepting first initiation, és manapság van, hogy a bakták, az idősebb bakták a mozgalmunkban azt mondják, hogy amikor egy bakta első avatást fogad el, he or she is accepting the spiritual master. Akkor a lelki tanítómestert fogadja el. But during the second initiation already the spiritual master is seriously accepting the disciple. Viszont a második avatás során a lelki tanítómester komolyan elfogadja a tanítványt. Not that at the first initiation he doesn't accept it, but it's a commitment from both sides. Nem arról van szó, hogy az első avatásnál ne fogadná el, de ez egy kétoldalú elkötelezettség. So I just want you to know that you are accepted again. Szóval szeretném, hogy tudd, hogy újra el vagy fogadva. And I wish you all the best in your Brahminical life since today. És mind a legjobbakat kívánom a brahminikus életedben a mai naptól fogva. Srila Prabhupada ki jai. És még szeretnék emlékeztetni tanítványomat vasárnap, nem holnap után következő vasárnapra eszéket. A Radha Govinda Prabhunak az eszét. And I would like to remind my disciples that they should submit their essays by next Sunday, not by tomorrow, but by next Sunday. If they'll give me some Mahaprasadam from Radhesham and from your plates, I can share with them some of my notes. Hogyha adnak nekem Mahaprasadamot Radheshamtól és a te tányérodról, akkor oda tudom nekik adni a jegyzeteimet. So just a shortcut for all of you. Egy ilyen kis kapu. Oké, kezdhetjük. Maybe we can sit close. Yes. Nektek. Kérnek mikrofon? Jó lenne. Jó lenne, ha csak belóg egy technikusot megkérem. No problem for you if I am from my back. Please. Dolga lesz. Én nem vagyok Matisz. Nem lesz? Ez persze nem jó. Hari Sahana Bhavatu Sahana Bhunaktu Sahaviryan Karavavahai Tejasvinavaditamastu ma vidvishavahai Om Shanti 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 Om Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Om Asya Karmana Punyaham Bhavantu Bruvantu. Om Punyaham, Om Punyaham, Om Punyaham. Om Asya Karmana Swasti Bhavantu Bruvantu. Ayushmati Swasti. Om Swasti, Om Swasti, Om Swasti. Om Asya Karmana Rithim Bhavantu Bruvantu. Om Ridyatam, Om Ridyatam, Om Ridyatam. Om Swasti no Govinda, Swasti no Achyutananto, Swasti no Vasudevo Vishnu Dadatu, Swasti no Narayano Narovai, Swasti no Padmanabha Purushottamo Dadatu, Swasti no Vishvakseno Vishveshwaraha, Swasti no Rishikesho Hari Dadatu, Swasti no Vainateyo Harihi, Swasti no Anjana Suto Hanurbhagavato Dadatu, Swasti Swasti Sumangalaikesho Mahan Shri Krishna Satchidananda Gana Sarveshwareshwaro Dadatu. Om Shanti Shanti Shanti. Om Tad Vishnu Paramam Padagam Sada Pashyanti Surayaha Diviva Chakshuratatam Tad Vipraso Vipanyavo Jagrivagam Sassamindate Vishnuryat Paramam Padam. Om Shanti Shanti Shanti. Om Vaishnavanamagniha Gaccha Agnitvam Vaishnavanamasi Shri Vishnasteja Evayam. Om Hari Om Agnimide Purohita Yagyasya Devam Ritvijam Hotaram Ratnadatamam Hari Om. Ishet Vorjitva Payavasta Devo Vassavita Prarapayatu Sheshtatamaya Karmani. Hari Om. Agnaya Hivitaye Grinano Havyadataye Nihota Satsi Barishi. Hari Om. Agnai Ayahi Voitoyai Toyai Grinanuha Vyadatoyai Toyai Nai Hutasai Tai Bai Auhova Ishi. Hari Om. Shamna Devi Ravishtaya Apo Bhavantu Pitaye Shanyo Ravishravantu Naha. Hari Om. Shanti Shanti Shanti. Udakanjali Shekha. Om Anantanumanyasva. Om Achyutanumanyasva. Om Sarasvatenumanyasva. Om Prabhu Nirutha Prasuva Yagyam Prasuva Yagyapatim Bhagaya
Pata sarva bhutasta ketapu ketam naf puratu vagisho vacham nasvadatu. Ambur svaha idam Vishnavedam namama. Ambuva svaha idam Achyutaya idam namama. Om svaha idam Narayanaya idam namama. Om Bhurbhuva svaha idam Anantaya idam namama. Kedves bakták, dear devotees, mostantól kezdve gabonát kell majd dobnotok a tűzbe, so from now on you will have to throw grains into the fire. Ezt jobb kézzel kell majd megtenni, you will have to do it with your right hands after taking achman. So first you clean your hands. Először megtisztítjátok a kezeteket, és ahogy gabonát kell dobni, az nem más, mint a gómudra, amikor a hüvelykúj, a középső és a gyűrűsúly összeér. So you have to keep your hands like this. This is gómudra. This is how you take some grains and throw it into the fire. So így kell fölvenni gabonát és bedobni a tűzbe. A tűzbe fentről lefelé dobunk. So from top to down we move this way. Bármikor, amikor halljátok, hogy svaha, akkor kell dobni a gabonát, jó? Szóval most, amikor, when you will hear svaha, that's when you have to throw the grains. Okay, akkor Vaisnava Homo következik. Om Agyanattimirandasya Gyananjanashalakaya Chakshurun militam yena tasmai Shri Gurave Namaha. Svaha idam Gurave idam namama. Om Gurave Svaha idam Gurave idam namama. Om Sarvebhyo Mahanta Gurubhya Svaha idam Sarvebhyo Mahanta Gurubhya idam namama. Om Chaitya Gurave Svaha idam Chaitya Gurave idam namama. Om Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kadamayam Dadati Svapadantikam. Svaha idam Rasacharyaya idam namama. Om Vandeham Shri Guru Shri Yutapada Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Ragunatam Vitam Tam Sajivam Sadvetam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakam Vitamscha. Svaha idam Guru Gauranga Radha Krishna Sarva Vaishnava Tattebhya idam namama. Om Namam Vishnu Padaya Krishna Presthaya Bhutale Srimate Shivarama Swami Niti Namine. Svaha idam Diksha Gurave idam namama. Om Namam Vishnu Padaya Krishna Presthaya Bhutale Srimate Niranjana Swami Niti Namine. Svaha idam Diksha Gurave idam namama. Om Namam Vishnu Padaya Krishna Presthaya Bhutale Srimate Bhaktipada Goswami Niti Namine. Svaha idam Diksha Gurave idam namama. Om Namam Vishnu Padaya Krishna Presthaya Bhutale Srimate Mahaprabhu Swami Niti Namine. Svaha idam Diksha Gurave idam namama. Om Namam Vishnu Padaya Krishna Presthaya Bhutale Srimate Radha Govinda Vanachari Niti Namine. Svaha idam Diksha Gurave idam namama. Om Namam Vishnu Padaya Krishna Presthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine.
Svaha idam samstapakacharyaya idam namama. Om namaste saraswati devi gauravani pracharine nirvishesha shunyavadi paschatya deshatarine. Svaha idam samstapakacharyaya idam namama. Om namam Vishnupadaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhakti Siddhanta Saraswati Ti Namine. Svaha idam Paramagurave idam namama. Om Shri Varshabhanavi Devi Daitaya Kripabdaye Krishna Sambandha Vijnana Daine Prabhave Namaha. Svaha idam Paramagurave idam namama. Om Madhurya Jvala Premadya Shri Rupanuga Bhaktida Shri Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostute. Svaha idam Paramagurave idam namama. Om Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarine Rupanuga Viruta Pasidanta Dvantaharine. Svaha idam Paramagurave idam namama. Om Namo Gaura Kishoraya Sakshad Vairagya Murtaye Vipralambara Sambodhe Padambujayate Namaha. Svaha idam Parapara Gurave idam namama. Om Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namine Gaura Shakti Swarupaya Rupanugavarayate. Svaha idam Mahagurave idam namama. Om Gauravir Bhava Bhumestvam Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhuma Shri Jagannathaya Te Namaha. Svaha idam Parameshti Gurave idam namama. Om Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Svaha idam Sarva Vaishnavebhya idam namama. Om Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha. Svaha idam Gauraya idam namama. Om Panchatattvatmakam Krishnam Bhaktarupa Swarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Namami Bhakta Shaktikam. Svaha idam Prachatatvaya idam namama. Om He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute. Svaha idam Krishnaya idam namama. Om Jayatam Surato Pangor Mama Mandamatirgati Matsarvasvapadambujo Radha Madanamohano. Svaha idam Sambandadi Deva Madanamohanaya idam namama. Divyat Vrindaranya Kalpadrumada Shimad Ratnagar Simhasanasto Shimad Ratnagila Govinda Devo Krishnalibi Sevyamanu Smarami. Svaha idam Prayojanaya Dideva Gopinathaya idam namama. Om Shrimandra Sarasarambe Vamshi Vatatatastitaha Karsham Venusvanay Gopir Gopinathas Shriyestunaha. Svaha idam Prayojanadi Deva Gopinathaya idam namama. Om Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye. Svaha idam Radhikaya idam namama. Om Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sadi Gaura Bhakta Vrinda. Svaha idam Panchatatvaya idam namama. Egy Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Svaha, idam Radha Krishna Bhyamidam Namama. Most nem kell dobni semmit. Umbur Svaha, idam Vaishnavi idam Namama. Umbuva Svaha, idam Achyutaya idam Namama. Om Svaha, idam Narayanaya idam Namama. Umbur Svaha, idam Anantaya idam Namama. Most a Purnahutit fogjuk csak megcsinálni, és vége van a jagyának. Kedves bakták, kérlek, álljatok föl, most jön a végső felajánlás a Purnahuti. Oké, amit tudunk rövidítünk, nem tudunk egyből kiugrani. Kedves bakták, majd a banánt kell bedobni a tűzbe a megmaradt gabonával együtt. So you will have to throw the grains into the fryer, the remaining grains, and also the banana, without the paper plates, a papírtálca nélkül. A szváhánál kell majd megint dobni, jó? Om Namo Brahmanya Devaya Go Brahmana Hitaya Cha Jagat Hitaya Krishnaya Govindaya Namo Namaha Svaha Idam Krishnaya Idam Namama Ham Purnamadav Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vasishyate Ham Shanti Shanti Shanti. Mindent. Igen. A másik az adnál azokat légy. Na? Mondjuk kell az egész. Melyiket? Amburbuva Svaha Kayanas Chitra Bhuvada Kesada Vrida Saka Kayasa Chistaya Vrita Amburbuva Svaha Kastva Satyumadhanam Maggam Hishtu Matsadandasaha Dridachi Daru Jevasu Amburbuva Svaha Abhishunasaki Nama Vitajaritrina Shatam Bhavasyutaye Om Shanti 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 Om Jau Shanti Rantarikshagam Shanti Prithvi Shanti Rapa Shanti Vayu Shanti Steja Shanti Roshade Shanti Loka Shanti Brahmana Shanti Vaishnava Shanti Shanti Rastu Driti Rastu Om Shanti Shanti Shanti. Nem, mondjuk Oké. azt még egy perc. Om Swasti no Govinda Swasti no Achyutananto Swasti no Vasudevo Vishnu Dadatu Swasti no Narayano Narovai Swasti na Padmanabha Purushottamo Dadatu Swasti no Vishvaksenu Vishveshvaraha Swasti no Rishikeshu Hare Dadatu Swasti no Vainateyo Hare Swasti no Anjana Suto Hanur Bhagavato Dadatu Swasti Swasti Sumangalai-Kesho Man Shri Krishna Satchidanandagana Sarveshwareshwaro Dadatu Om Shanti Shanti Shanti. Angahinam Dhiyahinam Vidhihinam Shayadvamet Astu Tat Sarvam Chitram Krishna Kashna Prasadataha Yat Kinchit Vaigunam Jatam Tad Dosha Prasamanaya
Shri Krishna Smaranam Karomi. Ham Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Shri Govardhan ki jai, Shri Radha Shama Sundar ki jai, Shri Lakshmi Nirismha Bhagavan ki jai. Kedves bakták, most Govardhanlal megy vissza az oltára, under the is Govardhanlal now go with Harinam back to temple, és Srila Sivarama Maharaj már készen áll, fogad mindenkit prasadamra, and Srila Sivarama Maharaj all ready for receiving the devotees to prasadam, és most minél hamarabb menjünk át oda a rézsőre, és ott lesz a prasadam. Please, how possible, quickly go to rézső, angolul, the prasadam area, hillside, okay. Rézső, magyarul rézső, angolul rézső. Jó, Harinám akkor indul Shri Govardhanallal, Harinám now go with Govardhanal,